mozgás. Szegedieken valamilyen jól lennél kapcsolat. A OG, igen. A két irányúban is az van már. Ebben az egyben van volt, csak ilyen gyárilag. Hát, hogy ezt gyorsan összedobták, amelyik van. Ikarus ajtók, meg neki 180-as ajtajai van. 180-as. Tehát a leghátsó az tipik 180-as. Igen, az a hátsó az a szélesen 3 feljárós. Mert ugye ott volt a kalausz. Csak azt néztem, hogy amikor Szegeden beértünk a Tarjánba, akkor azt kikapcsolták. A két irányunk ki, az elhagyottat ki is kapcsolja. Aha. És elfelejtett? Semmi, csak akkor, hogyha van egy motorzárlatod, akkor mind a két irányból vissza tud égni. Ha lekapcsolod, akkor innen még sanszos, hogy valameddig el tudod vinni. Ha mind a két kapcsolód bedurran, akkor ágyaz bogyesz. Az osztálygai jár a Krisztina körúton. Dobrántai és meg. Igen. Az nem megy. Városba hogy álltok be? Szerintem Pécsi úton keresztül. Mert ugye a 35-ösen vágány után van akkor. Táskájában van. Visszafele Mit megyünk. szeretne? Nem tablet kell, már visszafele megyünk. Nem
váltott telemeletet János kórháznál. Úristen. Csak a kijelzőn hülyeség jelenik a formája. Hagyd itt elő nyugodtan. Jó menetet kiválaszt, majd utána elválasztom a következő menetre. Hátra viszem, aztán a táskámat berakom. Vidd, haza is vihetem, töltős több minden este. Aztán így a térképen rajta van szépen a címem, hogy Ott megtalálják. ilyen. Mihácsi Zolinak meg kell jelenjen. Ez nem szokott. Hirtelen azt hittem erre van, remélem a Mihácsi. Már csak ez hiány. Ott kérdeztem, hogy nálam a berodottam. Hello! Üdvözlöm, Mecsi. Hello! Már se ilyen. Ilyen videót nem akarsz kipróbálni egyszer? Ki kéne? Meg tudjuk oldani. Tényleg? Látszol. Ja tényleg a Milán mondott valami lehetőséget. Van, és ennek is van, úgyhogy ő is szokott vezetni. Azt tudom. Egyszer már én is vittem ott a poston, végállomástól az erdészházig, meg a erdészháztól a parkolóig, ahol elrakja este a buszt. Mikor? Azt tudom, de még valamit mondom. Ja, visszaadom, csak út közben veszekedtük kör jobbra.
Ha itt megyek majd fel a versenyt, hogy ugrál? Ezen a szakaszon. A Lászlónál. Ott valahol. Majd a így után tudjuk, nem? Ja. Lebrendei tér következik. Kívülem szíveskedjenek a használatban. Lebrendei tér. Aztán a rendről sejtettem itt a farsz. Na most már... Szép volt? Szép. Én innen bírtam. Kíváncsiak, hogy az iPhone-nak ez a... Ja, a élességről. Meg ilyen a reszkés kiszokna, hogy otthon megnézem, hogy mennyire tudja. Semennyire. Hát így ugráltak. Szóval igen, a Horváth Tibi csinálta meg, még a 62-esen, videóztam nála. Elindultunk a Onódi utcától, Szent László tér felé, jó szó volt a pálya, 2001-2 körül. Tehát videóz, ez csapottak fel a mennyinek a tapasztalatot. Nekünk úgy tanította a barátévi, hogy az akkor jó, hogyha ide-oda Úgy legyen, csapodnak. hogy csapottak a mennyinek. Magas gyógyfürdő következik. Villamos 500 forintos különdíj, Szamási jegye vehető igénybe. Látszik, hogy délután nem szoktam is vezetni, senkit sem ismerek. Délelőttől függően sem nagyon, pedig én járok ki vele. Hát én egy párat megyek ki, tudod, a Spárba fogastól, mindig integetnek nekem, olyan csak én nem sem emlékszem az arcát, de integet. Nem szoktam végigmenésbe menni. A tanulókocsival mindig itt szoktam megállni. És is tart, hogy elérik az Nem, mert itt szoktak a fiatalok. Igen, de most csak férfiakat látok. Ezt te nem férfi. Téged keresnek. Csak egy aszott vénasszony van.
ilyen éget szaga? Elértük, csak ezt. Hát jó, hát ezt ezzel azért. Egyébként, ha nem fékezek rá, akkor itt még be tudok fordulni. Hát, Kicsit viseltesek lesz a rakomány, mert hol ide, hol oda ülnek, de ezt... ezt hogy mondták, mivel a talphoz? Ezt nem szabad elni, most már egyszer adni is. Ezt nem szabad. Jani meg mindig átverünk rá. Én is átszakadt. Hát egyszer megy. Hát most akkor ezt egy könnyű, amikor mellé érek, akkor... Kit érdekel, már tudok megállni. Bent. Az ebben nem azt hiszem. De az is. Most már az is. Mindig tekergettük a irányváltásról. Vagy akkor leolt? Akkor, ha ezt kiveszem irányból, akkor lefúj. Aha. De csak ez, a másik nem. Két irányú az nem. Ez nem kényes a szakaszra se, hogy látod. Ez nem kártátra, hogy mindjárt megkap. Most jövünk át a szakaszra. Semmi extra. Azt próbál figyelni, hogy a párhuzamos az mikor mered az érzésre, vagy vársz vele, nehogy durranjon egyet. Aha. Csak párhuzamos egyen sokáig kell kitartani, hogy körögje föl. Aztán utána hallom a motoron, hogy már akkor nem erőlködik, akkor már húzom neki. Már erőlködik, előbb-utóbb leköszönöm. A villamos nosztalgia díjszabása 500 forintos jeggyel vehető igénybe, melyet a helyszínen kell megváltani. Azt magyarázd el neked, epike se értem. Mi a fasznak van két útmegyező? Majd senki nem várja meg, általában. Igazából senki nem tudja, hogy miért. Ugyanis a kereszt szerint a boltfény csak a keresztelődésre vonatkozik. Kivétel a mester vissza, de hát azt Igen, halljuk, azt hogy... felejtsük el, mert egyenesen megyünk, ugye jó lenne. Igen, hát ha nem, akkor meg Majd kell kiderül. a kopon, vagy nem tudom. Móri Zsigmond körtér. Na nézzenek oda. Jó napot! Szí! A villamos külön Nem, díjszabását gyalog kell jönnöd. helyszínen váltott 500 Hello, forintos jeggyel sziasztok. vehető igénybe. Ezek is nagyon sif.
félre következik. Azért lassítottam. Hát az ipari is így megy. Figyelj, milyen lépcsővilágítás van benne, hallod? Komoly. Csengő ez a Markolod? Hozok más kávét. Jó. Főzzük le. Hát legalább először megpörköljük. A ganza, hogyha onnan lejövünk és ilyen friss érzésről jövünk, még azokat a lámpákat elég. Karolina út következik. Ezek a jó lámpák. Úgy beültetném villamosba ezeket. Ezt kitaláltam. Nincsen ezzel semmi baj. Mert hogyha onnan ki tudok jönni a jelzés végén, akkor itt ki tudok menni. De ahhoz nagyon oda kell húznom. Napot, csokor. Beviszed velem földre? Csóka utca, végállomás következik. Köszönjük, hogy velünk utaztak, további szép napot. Így előre, hát tolni azért azt a zsárbétot. Vagy lehet azt is. Mindent lehet. Ha már illegálisan vezetik, hogy nem teljesen. Nem tudom, meddig szokták. Mondjuk úgy is Majd kell. szólok, így ha kis vagyok mellette. Csóka utca, végállomás. Köszönjük, hogy velünk utaztak. Tetszik mi? Jó. Jó. 16-30 forint. Kérhetem a telefont? Vissza a kis bugyján.